bejöttünk egy szuper jó kis fürdőruha üzletbe, mert az egyikünk nem hozott fürdőruhát. Ez nem is vatta cukor, ez vatta gomba. És a kincsi bocsika, Sardinia, Porta. Újabb görög utazás, előttünk már nagyon jó a hangulat, a lányok szakadnak a röhögéstől. Jól indul, mert fél órát késik a gép, és reméljük, hogy ennél rosszabb nem lesz. És vele lesz a gép. És már Katalinivel vagyunk. És megérkeztünk. Paraliára ez már a szállás. Egy apartmant foglaltunk, ami várakozáson felüli. Van benne konyha, hűtő, főzőlap, ilyen kis pakolós cucc, légkondi, fürdőszoba. Az ilyen, tök szép és tiszta az egész egyébként. Törölközőket raktak az ágyra, tükör, és még van egy szoba is. Van egy szobácska. Itt most tök sötét van, mert este van ráadásul, és van egy erkély, de ezt inkább majd reggel mutatom meg. Kijöttünk egy kicsit sétálni. Hát majd mesélek azért, hogy mi volt eddig, csak most iszonyatos fáradt vagyok. Csak kijöttünk szétnézni egy kicsit. Nagyon nagy a hangulat, tele van emberekkel, szól a zene, és tök szép. Gomba vatta cukor, ez nem is vatta cukor, ez vatta gomba. Igen, de guszti. Még ez a kis, a bejáratnál levő kis saját kerti részünk. Aj, nagyon jó! Bejöttünk egy szuper jó kis fürdőruha üzletbe, mert az egyikünk nem hozott fürdőruhát, állati ruha választunk. Igazából mindenféle áron van, illetve van, ami 30%-os kedvezménnyel, és nagyon jó kis cuccok vannak mindenféle méretben. Elindultunk keresni valami ennivalót. Szerintem a többiek gyrosz fognak enni, én pedig passz. Szóval fura dolgok történnek ezzel a kamerával, mert ilyen fura színei vannak, mindegy. Most elmegyünk, mint mondottam, és kaját keresünk. De előtte megmutatom, jaj, ha nem esek hanyat, az egyik kedvenc épületemet. Nagyon meleg van. Kint voltam az erkélyen, 5 perc után tiszta piros lett a lábam.
És ha itt egy kicsit tovább sétáltok a főutca után, akkor itt van a csodás kikötő, ahol ráadásul nagyon jó kis tavernák vannak, fincsi, friss ételekkel, halacskákkal. És hamar döntöttünk, és bejöttünk a Mulos nevű étterembe. Szóval képzeljétek el, hogy itt a helyi saját borból hozott nekem a bácsi, amíg gondolkodtam, hogy mit kérjek, addig azt mondta, hogy ez a saját bor. Nem csapod be. És a kincsi vacsika, Sardinia, ott és még jön a szulaki, az még nem jött meg. És a itt tudom én milyen neve, Kaland Park. Vagy mint a Vidám Park olyan, de mégsem. Luna Park, na, csak eszembe jut. Szóval eljöttünk egy étterembe, a Jordan Place-ben, ahol kértem egy szalátát, amit állítólag házi olívaolajjal önthetek le, azt hoztak hozzá, de hát ez 1000%, hogy nem házi. Ez nem is olívaolaj. Nem, már eszi. Mint egy villanykörte. Ne, che torco ble. Aha. Lo pasa que esto Belgio, puse Belgio. Oh, sì. Ungaria. Ungaria, Budapest. Budapest, Ungaria. Ah, Budapest, a primăria din Bosnia. Ne, Acrivos. A fost itt a te. Ne. Jó, jó. Zile psalmodene, ne? A to vau, destul de. Hoci. Orăine. Hristume mali. Ne plirosa mango. És egy újabb isteni ebéd. Kincsik is kísérővel. És újból a haverommal. Hello! Kell. Most jöttünk az étteremből. Jó buli volt! Választék. Elég bóvli egyébként, de persze minden műanyag. Kis éjszakai élet. Mondta meg. Sok a gyerek.
Így is lehet szórakozni. Görög tisztó, gyerekek. A belépő 5 euró volt fejenként. Így néz ki. És most már elutazóban véget ért a mostani kis utunk.